Toma Mihály vagyok, a Temto Kft. Ügyvezetője. Szerszámkészítőként kezdtem a középiskoláimat, aztán 70-ben elkezdtem a géppolitechnikumot, vendéglátói politechnikumot, aztán a TF-et, a szakegyzőit, és ezután a sportba elmentem birkózni Svájcba, és hazajöttem, akkor birkózó szakosztályvezető voltam. Tehát sportállásom volt végig, de szerettem a szakmámat, és a végén elkezdtem az építőiparba dolgozni, abba hagytam a sportpályafutást és az edzősködést is, és itt az építőipar a Temto Kft. Ügyvezetője lettem öcsémmel együtt. Csináljuk ketten, csináltuk, mert 2 éve meghalt sajnos. 17 és fél éves koromban kezdtem el a sportot, a Vasasba, öcsémmel együtt, és másfél év után válogatott voltam, junior válogatott, a katonaság alatt is sportoltam a Szondiesébe, leszerelés után válogatott lettem, és voltam 4 Európa-bajnokságon, 4 világbajnokságon, 2 olimpián, Montrealba és Moszkvába, és hát ezek megkeményítették az embert, és közben tanultunk öcsémmel együtt, és TF első magyar birkózó voltam, aki kiszerződtem Svájcba, ott edző voltam és birkóztam is. Hazajöttem, akkor a birkózó szakosztály, Vasasnak a birkózó szakosztály vezetője lettem, ifi válogatott edző, junior válogatott edző, aztán még felnőtt válogatottak is, Komáromi Tibinek is voltam edzője, amikor a világbajnokságot nyert. 1975-ben a világbajnokságon Minskben harmadik lettem, de ezt a világbajnokságot igazság szerint megnyertem volna, de sajnos ugye egy kicsit a rendező országnak húztak a bírók, pedig a VB előtt megmondták a bíróknak, hogy nem lett 2-s vereség. El kell dönteni, hogy melyik birkózó győz. Tehát 2-s vereség nem lehet. Na, én úgy kezdődött, hogy 3 napos volt a VB, első nap 1 meccsem, második nap 2, harmadik nap 3 meccsem, de olyan, hogy 72-es olimpiai bajnokkal birkóztam délelőtt, a csehszlovák Mahával, megvertem, délután birkóztam az orosszal, és rá 20 percre a bolgárral. Az oroszt igazságosan le kellett volna léptetni, nem léptették le, 2-s vereség volt, ezzel lettem harmadik. És ekkor jött az, hogy utazhattam 76-os olimpiára, itt vívtam ki a világbajnok harmadik helyezettséggel. A Réci Lacival voltunk ketten harmadikak, és mi már akkor készültünk az olimpiára, 76-os olimpiára. A specialitásom a váldobás volt, és el is neveztek a Toma-féle váldobást. Ez nem lehetett kivédeni, és annyira tökéletesre fejlesztettem, mert volt egy nagyon erős ellenfelem a Vasasban, és ott mindig leugrott a váldobástól, és akkor felemeltem a kezemet, és akkor megakadt, és akkor oda vittem, ahova kellett, és oda vágtam. Tehát ezt hosszú évek alatt tudtam kifejleszteni, és ezért el is nevezték. A TF-en is az egyéni technikáimból írtam a szakdolgozatomat, és a tanszékvezető mondta, hogy ez egy kicsit nagyképű, hát mert mindenki úgy írta, hogy technikák, és mondom, ez az enyém, én találtam ki, és amit kitaláltam, azt ugye írtam a szakdolgozatomban, és meg is védtem a diplomámat. A birkózószőnyegről a padlószőnyegre kerültem át a civil életbe, és hát a padló burkolatokat, PVC szőnyegpadló, linoleum, parketta, ezeket forgalmazzuk, és ezeket ki is vitelezzük, és ezekhez segédanyagokat, ragasztók, ajzatkiegyenlítők, minden szegélyeket, amik kellenek hozzá, és az utóbbi időben a szakembereknek gépeket adunk bérbe, mert nem tudják megvenni ezeket a gépeket, elég drágák, és így jól ki van használva, mert a szakemberek csak ezekkel a gépekkel tudnak jó, gyorsan és szakszerűen dolgozni, és szépen. És ezek márvány, gránit és betoncsiszolás, polírozást tudnak végezni, gyémántfejes gépek,
borelszívás, professzionális borelszívással, tehát mindenhova be tudunk menni. Az irodánk a második kerület, Pasaréten, a Riadó utcában, Riadó utca Harperában van, és itt bemutatóterem van, akkor szerszámokból minták vannak, gépek vannak, és itt meg lehet bennünket találni. Szeretettel várjuk, szakembereink szakmai eligazítást tudnak tartani, bemutatnak, hogy működnek ezek a gépek. A sportsikereim, hát a legjobb eredmény a világbajnok 3., a Moszkvai olimpián 5., és 4., tehát több Európa-bajnokságon és világbajnokságon, amit említettem, hogy 4 EB, 4 VB, de mindegyiken az első 8-ban voltam. És kimentem Svájcba, ott a 3. helyen végeztem, a 2. ligából felkerültünk az elsőbe, és a érmesek lettünk. Szerettek, ott úgy volt, hogy megválasztanak ott egy vezetőedzőnek a válogatotthoz, csak azt gondolták, hogy ne egy külföldi alassonítba a bírókat, hanem egy svájci, és akkor nem adták meg az ottani szervek a ott tartózkodást, és akkor így hazajöttem. Itthon a Vasasnál voltam szakosztályvezető, nyertük ugyanúgy a bajnokságokat, mikor versenyző voltam, örökös bajnok vagyok én is, meg az öcsém is, 8 csapatbajnoki érmünk van, aranyérmünk van, és hát a Montreali olimpián a Vasas olyan erős csapat volt, nagyon jó edzők voltak, jó stáb volt, és 60%-a, tehát a 10 csoportban 6-an voltunk a Vasasból. És ez egy nagyon szép eredmény. Hát egy olimpián részt venni, pláne 76-ban, ugye egy Montrealba kimenni, és az öcsémmel együtt, tehát ez egy csodálatos volt. És remélem, vagy gondolom, hogy most már nem él, a szüleink nem élnek, de nagyon boldogok voltak. És minden sportolónak ezt kívánom, hogy olimpiára eljusson. Aztán sajnos volt egy sportsérülésem, 4-szer kiugrott a vállam, és feljebb kellett mennem 82 kilóba, Hegedűs Csaba súlyába, és ott Moszkvában, ott a Csaba már szövetségi kapitány volt, és én meg őt helyettesítettem, és 5. lettem. És ez nagyon örültem, és a tabón ott voltunk mindig a éremtáblázatnál, és a helyezetteknél, és ez felejthetetlen élmény. 96-ban sajnos meghalt a feleségem, és rá 4 évre megismertem a Kubicsák Andrát, aki a 2 gyerekem, 2 kislányom édesanyja, és most 10 éves a Barbara, 8 éves a Viktória, és ezek teszik ki szépé az életemet. Sajnos egy törés volt az életemben, közben ugye a sportot is abba hagytam, és jött a padlóburkolatok forgalmazása, és itt is nagyon szép eredményeket értünk el. A cégemmel az összes Metro áruházat Magyarországon mi burkoltuk, az irodáit, több ezer négyzetméteren, és németek voltak a megrendelők, akik nagyon-nagyon precízek és szeretik a precíz munkát. Hál' Istennek a stábom is, a szakemberek nagyon jó munkát végeztek, és már Romániában az első Metro áruházat is annak idején velünk burkoltatták, és ez hát egy nagyon jó elismerés volt. Itt szeretném, hogyha a Andrea feleségem majd vinné tovább a melegburkolatokat, vagy illetve hát a belső építészetet, és a kislányom, vagy nagyobbik lányom, a Barbara, az már mondja, hogy apa, majd én viszem tovább, lehet ő még 10 éves, majd remélem, hogy a szakembereim is tovább tudják ezt fejleszteni az összes új technikákat, ezért már forgalmazzuk ezeket a beton és márvány gránit csiszológépeket, gyémántfejes gépeket, ami már elengedhetetlen
már olyan fényes felületeket tudunk betonból is csinálni, mint a márvány lenne. Ezeket bérbe is hagyjuk, ha kell, de szakembereinkkel elvégezzük ezeket a munkákat. Hát a családommal nagyon-nagyon jó a kapcsolatom, már olyan korban vagyok, amikor már tudom értékelni a családot, és hát sokat járunk Balatonra, külföldre, és remélem, hogy jó tanuló lesz mind a két lány, és tovább tudják vinni akár a sportot is. Nagyobbik lányom szeretne birkózni, majd meglátjuk, és ezt, ha lehet, akkor tovább tudnám, vagy tovább szeretném adni ezt a odaadást, amit én is, ugye a nulláról elindultam a 17 évesen a birkózásba, és elvittem a válogatottságig, meg az olimpiáig. Hát ez egy nagyon nagy boldogság lenne, hogyha bármelyik gyerekem eljutna egy olimpiára, és ott jól szerepelne, jó társaságban, ugye, és rendszeres élet, rendszeres elfoglaltság, a sport az életre nevel, és ezt remélem, hogy öröklik tőlem.